Szeretettel köszöntjük a Műhelytube nézőit. Ma egy igazán illusztris helyre jutottak el a műhelyesek, ez pedig az Országház. A Mintaparlament tavaszi ülésszakának az első napja érkezett el. Ez a program az országgyűlésnek az egyik nagyon király szimulációs versenye. Gyakorlatilag arról van szó, hogy egyetemistákat összecsődítenek, és különböző törvényjavaslatokat kell megtárgyalniuk, és tényleg szimulálják az egész parlamenti működést. Későbbi másik napon majd bizottsággyűlések is lesznek, így tényleg az egész nagyon hasonlít a valósághoz. Ma azonban az első napon még csak mindenki az egyes csapatok, így a műhely csapata is a saját törvényjavaslatáról fog beszélni, és azt fog próbálni elfogadtatni a többiekkel. Mint a parlament verseny elején többen felszólaltak és beszéltek a vitakultúráról, a retorika fejlődéséről, és az egyik ilyen felszólaló között volt Vona Gábor is, akinek a beszédét most értékeljük. Szerintetek nektek mennyire tetszett Vona Gábor beszéde? Hát igazából nem nagyon mondott semmi olyasmit, ami pártpolitikához köthető, inkább csak arról beszélt, hogy hogyan néz ki egy frakció munkája a parlamenten belül, illetve a bizottságokról, de nem tudom, egész jó volt. Emma, kiegészítenéd ezt valamivel? Nekem is tetszett, hogy nagyon objektív volt. De elmondta egyébként személyes történetét is, hogy ő frakcióvezetőként és pártelnökként kezdett, de lemondott a frakcióvezetői tisztségről, amivel egyébként tiszteletdíj is jár. Azért maradt helyettes, mert így felszólalhat Orbán Viktor ellen a parlamentben. A Mintaparlament legizgalmasabb részénél a szünetben lehetőséget kaptunk arra, hogy együnk fantasztikus szendvicseket. Most ezt fogjuk csinálni. Ez jó, az enyémben van. Ez egész jó. Minden érdemi dolog itt dől el az étkező asztaloknál. Itt van az igazi érdekkijárás, lobby érdekek itt próbálnak érvényesülni. És hát nagyon érdekes, hogy tényleg csak az asztalok mentén dőlnek el ezek a nagyon fontos dolgok. Az ülésteremben lassan kezdetét veszi a plenáris ülés. Ez egy rögtönzött ülésterem. Megmutatom, hogy milyen. Végeztük az üléssel, meg volt az ülésnap, és meglátjuk ki, hogyan szavaz. Aztán lesz egy gyors szavazatszámlálás. Közben viszont meginterjúolok pár embert, hogy hogyan is értékeli a vitanapot. Alapvetően hasznosan telt szerintem a vitanap, mindegyik pártnak jól sikerült prezentálni a törvényét, illetve megfelelő érveket hoznia mellé. A kérdésekre az idő szűke miatt nem mindenkinek sikerült megfelelően reflektálni, illetve az a benyomásom is volt, hogy egy-egy nehéz kérdést nem véletlenül felejtettek el a képviselőtársak. Most izgalmas, hogy ki fogja megnyerni a szavazást, de bárki is nyer is szerintem megérdemelten fogja tenni. Rövid parlamenti rovatunkban pedig fun fact-ek érkeznek az Országházról. A honfoglalásnak az 1000 éves évfordulójára épült, vagy próbált meg elkészülni, de ez igazából nem történt meg 902-ben. Épp 900-as éveknek az elején adták át, és akkor kezdődött meg a munka. Amúgy 96 méter magas a csúcsáig az épület, ez is ugye a honfoglalás okán, illetve 96 lépcsőfok vezet fel a Kossuth térről a Szent Koronához, a Kupola teremre. Illetve Úristen, mi van nem gondoltam volna. De, és
Illetve a szemben lévő néprajzi múzeum, ugye az volt a másik terv a parlamentnek az épületére, de még annyira királyul néz ki, ezért azt is megépítették, és pont itt a Kossuth téren, nem tudom, még neogótikus stílusban épült mészköveket, nem tudom, hogy honnan hoztak. Érdekes egyébként, mert egy kis eklektika is van benne, ezt úgy kiegészítem, hogy barokk az alaprajz, és egyébként neogóta stílus, és ezért ilyen brutálisan nagynak hat a parlament. Illetve van egy múzeum, egy kőmúzeum? Téglamúzeum? Nem is tudom, hogy mondjam. A parlamentnek az egyes építőkövei azok, amelyek ki vannak állítva és meg. Viszont úgy látom, hogy az emberek közben elkezdtek mozgolódni, úgyhogy mi is befelé indulunk, mert megtudjuk a végleges szavazatokat, hogy nyertünk-e, és alakíthatunk-e kormányt. Én a szabad mandátum elvén léptem fel? Én a szabad mandátum. Amúgy meg nagyon meleg van itt kint Töltönyben. Megtörtént a szavazatszámlálás. Hát sajnos ezt elbuktuk, mert átvertek minket. Ez politikában néha megesik. A mai napunk kb. Ennyi volt. Majd még lesz egy áprilisi ülés, onnan is jelentkezni fogunk reményeink szerint, mint ellenzék. Meglátjuk, hogy mit tehetünk. Konstruktív bizalmatlansági indítvánnyal fogunk élni. És obstrukcióval. Nekem ez muszáj lesz. Sziasztok, kedves műhelytyúb nézők! Was built on trust, that's what it is, and always was.